Elekes Gyula Szomász művész úr kiállításán. Kérem, hallgassák szeretettel a Dunaharaszti Alapfokú Művészeti Iskola tanulói és tanárai tolmácsolásában Lassus Bicinium Fuvolán közreműködik Lencse Zsanett és Lehőc Alexandra tanárnő, Csiki Névda, Ha kimegyek a nagy erdő tetőre, Müller Maja ének, Farkas Ferenc feldolgozásában Zöld a kökény, Gyereki szívem, Kerek utca, Surányi Juli ének, Horváth Kornél tanár úr zongora, Lejjel Rondó közreműködik Lencse Zsanett fuvola és Lehőc Alexandra tanárnő fuvola. Fogadják őket nagy szeretettel!
Köszönjük a Dunaharaszti Alapfokú Művészeti Iskola tanulói és tanárai tolmácsolásában elhangzott színvonalas kis műsort. Most pedig fölkérem Papp Gábor művészettörténész urat, hogy nyissa meg a kiállítást. Adrán csájom egy kicsit ezt, ha már itt mindenki külön mikrofont kapott. Nekem is már az a helyzet, hogy ilyen gyönyörű képek társaságában, ilyen gyönyörű zene után, és ilyen csinos előadó hölgyek után, már férfiak, amit beszélek, hát azért elég nehéz ám megszólalni, tehát nem ezt tudjuk, hogy most akkor ez ilyen nagyon gyors átállás lesz. De a helyzet az, hogy Zománc képekről beszélni egyébként is nagyon nehéz. Azért, mert egészen különös varázsok van, ami nem hasonlítható más műfajoknak, még a sípművészet más műfajainak hatásához sem, és ennek tulajdonképpen elég egyszerű oka van. Hát a művészen mi azt hiszem, hogy 90 óta gyakorlatilag évenként találkozgatunk, tehát hogy nagyjából tudom követni az ő működését, de hát már ugye a 70-es évek közepétől a Kecskeméti Zománc Művészeti Alkotó Műhelyben barátkoztam a Zománccal. És hát már ott különböző mesterek vezetése mellett, ez az ember egy kicsit be is gyakorolta magát, tehát azért nem csak tanulmányoztam én ezt, hanem néhány műben egyik-másik technikát ki is próbáltam. Na most itt döbben rá az ember, hogy még az egyéb sípművészeti műfajokban a fény, hogy végig pásztázza ugyan a műveket, de nem hatol belé. Zománckébe beleadtad a fény. Tehát döbbenetes a különbség. Ha egy olyan lakásban vagy olyan kiállított térben találkozom velük, ahol folyamatosan végig tud menni a fény, akkor látom, hogy szinte óránként más hangon szólalnak meg ezek a képek, mert alá kúszik a fény a legfelső rétegnek, és ez azt jelenti, hogy már a színek másképp alakulnak, sőt, hát ahol, mint ahogy itt is, ugye különböző úgynevezett faktúrák is vannak, tehát a felszínnek más-más megdolgozási módjai is vannak. Ott meg azt jelenti, hogy maga ez a kicsit már plasztikusan alakuló felszín, ez is más és más arcát tudja mutatni. Hát ennyit a legáltalánosabban talán a Zománcról, és ha az ember mondjuk mesterséges fényben is láthatja, mint például itt, hát ez egy állandó fényt jelent, tehát itt ezt a fajta misztériumot nem tudjuk átélni, de ha mondjuk egy hát jó és hát megbízható, jó fényerejű lámpánk van, és hogy végig pásztáznánk ezeket, vagy esetleg különböző fényben, tehát más-más világító testeket kapcsolnánk be, akkor azonnal érzékelnénk, hogy hoppá, egészen más hatással vannak így ránk a képek. Tehát a kapcsolatunk változik meg. Most ezen a könyvön belül, ez 9 évvel ezelőtt született. Akkor elmondhattuk, hogy Eleker Gyula viszont 50 évvel azelőtt született. Tehát most ebből ki lehet számítani, hogy most mennyi idős, de ne próbálkozunk vele. De lényeg az, hogy ebben a kis könyvecskében akkor ők megpróbálták ott Székelyúgban helyen összefoglalni, hogy tulajdonképpen mi volt addig a munkásságának a lényege. Döbbenten látom, hogy 9 év alatt mennyit változott. És folyamatosan előnyére. Tehát itt még 2010-ből, vagyis 9 évvel ezelőttről való képeket is találunk. Ha valaki úgy végigpásztázta már, akkor rájött, hogy itt is ebben a teremben is van kiállítva a 10-es kép. Na ez még ott is ki volt állítva, benne is van a katalógusban, és ott látja az ember, hogy bár ez egy teljesen tiszta formaadás volt, tehát itt semmi olyan nincs, hogy akkor most lényegesen kellett javítani mondjuk akár a technikán, akár a kompozíción, de azért rengeteg a változás. Tehát elmélyült valami. Én annak idején a katalógus először, amikor megkért, hogy írjak, egy ilyen elég hát személyesnek tűnő megjegyzéssel zártam le, hogy tudnélik, Elekes Gyulára eddig az volt a jellemző, ez most 2010-et jelenti az eddig, hogy hát tulajdonképpen legalábbis az Eurázsia térségnek egy nagyon nagy részét bejárta. Tehát egészen Spanyolország, ugye a Komúniában
nem csak hogy művész alkotásait mutatta be, de ő maga is nevelőként is részt vett, tehát művész, az Omász művészet fortéjairól oktatgatta a hallgatókat. De hát én egészen Sziktivkárig, hát Sziktivkár azért nem két macskagrásra a kolóniától, azért gondolhatjuk, tehát már jócskán benne van az orosz, jelenlegi Oroszország területén, és hát észak-dél irányban meg, hát hogy induljunk ki mondjuk Bukarestből, és akkor megyünk föl, hát én nem is emlékszem, Libor volt a legészakibb, ahol még ki is állított. Aztán persze Svédországban is meghívták, sőt még ott is volt kiállítása. Tehát ez azt jelenti, hogy bizony bejárt a világot. Igen, ám, de 10 óta lehetett érzékelni, tehát 2-5 év, ez most már nem oldalirányba fog terjeszkedni, hanem befelé. És amit akkor az ember csak úgy, hát kicsit majdnem azt mondom, hogy könnyelmű, meg könnyű persze egy kivicnek, okosnak lenni, de úgy lehetett érezni, hogy már akkor is elindult befelé. És ez bizony be is következett. Én akkor hát az Úr szavaival biztattam, ahogyan Ádámot biztatja az Úr. Az ember tragédiájában, hogy karod erős, szíved emelkedett, végetlen a tér, meg munkára hív. Tehát bizony azóta ezen a végetlen téren belül, befelé tovább mélyült. És hát volt hová. Tehát ez, és valószínűleg lesz is még. Ami azt jelenti, hogy én akkor megpróbáltam megfogalmazni, hogy én mit érzek az ön munkássága lényegének. Ez 3 mondat. E közül is egyet nem is én írtam, csak idéztem. Úgyhogy ezt én most felolvasnám, és hozzá elég lassan, mert itt most nem akarok, hát hogy mondjam, saját vállat veregetni, de én azt hiszem, hogy ennél tömörebben nehéz lenne megfogalmazni, hogy mit is adott ő nekünk, illetve a világnak. Hát most már nyugodtan mondhatjuk a világnak, mert hogy itt föl van sorolva, hogy hány helyen volt kiállítása már, hát már gyakorlatilag tényleg a világnak adja, amit ad. És ez a pár mondat pedig így szól, amit látunk, és ez is egy kiállítás katalógusnak szól, tehát amit látunk, gyűrt, gyötört jelenben, tükröződő, épp és egészséges múlt. Ezt vegyük nagyon komolyan, tehát ezt szinte betűről-betűre ellenőrizni lehet a képeken, mert ez mélyült el, pontosan ez mélyült el a mai napig, és akkor ehhez vettem én Csokonai Vitéz Mihálytól, idézve, égi, földiekkel játszó égi tünemény, hát ezt gondolom ismerjük, itt a reményhez szóló versből így az első sor. És lényegre törőben pedig még mindig idézem, legalább 2500 éves, azt mondja, hogy 2500 éves, szenvedve és örvendezve megélt életünk. Ezt meg lehet ellenőrizni. Tehát majd azt is elmondom, de hát ez nem lesz hosszú ez a bevezető, hogy tulajdonképpen az én meglátásom szerint milyen irányokban mélyült ez. Tehát nem annyira az örvendezés felé, inkább tulajdonképpen a szenvedve megélt jelenünk. És hát itt a múltban azért mindig a jövő tükröződik. Ha van, aki nem hiszi, elnézze meg az Őseink című Zománc képet. Ott pontosan lehet látni, hogy mi a tükörképét kapjuk annak, amit az Őseink ránk hagytak, és hát nem ártana ezzel egy kicsit mélyebben foglalkozni, és többet tanulni az Őseinktől. Na minden esetre még egy mondat volt, ha jól emlékszem. Igen, lényegre törőbben pedig úgy fogalmazhatnánk, igen, ez volt, hogy tömören és mindvégig hitelesen pózok és szenvelgések nélkül tolmácsolt magyarság élmény. Én ezt érzem a lényegének. Na most, ha ezt én mélyítem, merre felé tudom mélyíteni? Hát az a helyzet, hogy az ő képein nyilván észrevették, van egy kompozíciós sajátosság, ami elejétől végig jelen van. Ez már jelen volt 2010-ben is, tehát az 50 éves évfordulón. És van egy olyan, ami talán feltűnően megszaporodott mennyiségértelemben és elmélyült mélységértelemben. Ez pedig micsoda. Az az emberkép, amivel ő dolgozik, az kezdettől fogva miénk volt. Tehát azt jelenti, hogy a leghitelesebben a népművészetünkben lehet tetten érni. Ha meg a múltját keressük,
akkor nem állhatunk meg az úgynevezett honfoglalás állomásnál, hanem mehetünk tovább. Mert ez a formavilág, ez nem Árpáddal jönne a Kárpát-medencébe. Ezt rendkívül nehéz megérteni azoknak, akiket egyfolytában arra tanítanak, körülbelül 200 éve, 250 éve, hogy az első magyar Kárpát-medencébe Árpáddal jött be. Ez úgy hazugság, ahogy most megfogalmaztam. Tehát meg semmiféle hiteles alapja nincsen, nagyon jól tudjuk, hogy sokkal hamarabb, és nem csak magyar név alatt, hanem ezt még a 1800-as évek tankönyveiben még viszonylag tűrhetően fogalmazták meg, hogy eleink, szitják, hunok és magyarok nevek alatt jöttek be. Nem tudom érthetően, tehát nem arról van szó, hogy ezek külön egymástól teljesen független népek, és ezt mi árulja el legjobban? A művészetük. Miről beszélnek legkevesebben? A művészetükről. Tehát ez azért, mert abban tényleg nem lehet letagadni az egyértelmű folyamatosságot. Tehát azok az erények, amik itt kezdettől fogva jelen vannak, azok bizony már az két a művészetben is jelen voltak, maguk a figurák is, amik itt megjelennek, és még az elég nagy számban. A korábbiakban még hangsúlyosabban, de ez nem azt jelenti, hogy elvesztette ezzel a kapcsolatát, vagy kevésbé jelentősnek tartaná, hanem nem akar állandóan ugyanazon a húron pengetni, hanem egy kicsit azért gazdagítani is szeretnénk ezt a zenét, amit a képeivel hát áraszt felénk. Na most ez mit jelent? Megnézzük ezeket a képeket, nagyon gyakran, hogy most már a kompozícióról is beszéljek, keresztalagon komponálódnak. Ebben a keresztalagzatban a vízszintest általában egy sodrás jellemzi. Ez vagy egyirányú, vagy pedig a két irányból közelít a középvonal felé. És van egy középvonalban, ami egy függőleges, ez lehet egy kicsit egyik irányba elhúzó, hol a jobb irányba, a másik irányba. Ezeknek mind jelentésük van egyébként. Nem mindegy, hogy én alul jobb oldalt indítok, és fölül bal oldalt zárom le. Ez mindig a múlt felé való fordulást jelent. Hogyha én bal oldalt indítom, és jobb felé indítom, fölfelé mindig a jövő felé való indulást. Valaki nem hiszi tanulmányozott gyermekrajzokat. Tökéletesen lehet érteni, hogy ennek a logikája gyermekkortól már működik. Nem szeretnek egyáltalán foglalkozni, mert ez egy kicsit azért hozzá is kéne olvasni, meg hát azért ennek már nagyon nagy tapasztalati anyaga gyűlt össze. Na mindesetre, ha talán Molnár József nevét mondom, akkor mond valamit az ő gyermekrajzokról szóló írásaiban, hát egy több könyvben azon is megjelentek már. Most a lényeg tehát az, hogy elég jól lehet érzékelni, hogy mikor indul el ez a bizonyos függőleges vonal a múlt felé, nyilvánvalóan nem ön cél, hanem azért, hogy tapasztalatot szerezzen, és azt át tudja vetíteni a jövőbe. Ez nem luxus kérdés. Sem önállal, sem másoknál, sem azoknál, akik nem örülnek egy ilyen múltban irányuló tájékozódásunknak. Miért? Mert ők is tudják ugyanúgy, ahogy mi, hogy nem mindegy nekem, hogy helyből ugrok-e távol, vagy neki futásból. De az sem mindegy, hogy honnan futok neki. És hogyha ők olyan múltat tudnak nekem kötelezően előírni, ahonnan ha neki futok és dobbantok, akkor egyenesen a betonra esem és összezúzom magam. Ez az a múlt, amit ma tanítanak a gyerekeinknek. És van egy másik múlt, ami a hiteles, ahonnan ha nekifutok, akkor a saját jövőmbe tudok, és nem fogok betonra esni, és nem fogom összetörni magam. De ez nem mindenkinek szolgál a kedvére. És ezekkel, akiknek nem szolgál a kedvére, mi együtt élünk. És ezt tudomásul kell vennünk. Tehát ez nem gyűlölködés kérdése, hanem annak a kérdése, hogy amiben mi viszont biztosak lehetünk, azt tessék megtanulni, és tessék komolyan menni. Na most ennek van itt a példája, hogy bizony, ha én ezt működtetem más, teljesen spontánul, belülről fakadóan, akkor az bizony meg is tudja fogni a közönséget. Na most ettől félnek legjobban. Tehát ne felejtsük el, hogy bennünket 250 éve legalább nem magyarok irányítanak. És ez nem olyan kérdés, amin érdemes vitatkozni. Azon lehet vitatkozni, hogy jó ez nekünk, vagy nem jó ez nekünk, de egy biztos, hogy ténykérdésről van szó. És azon meg ne csodálkozunk, hogyha a magyarság magánismerése ezeknek nem mindig kedves. És ez megint nem gyűlölködés kérdése, hanem tudomásul vétel kérdése.
Tehát ilyen világban élünk, nekünk, ha egyszer olyan gazdag hagyatékunk van, amilyen van, akkor viszont tessék megismerni. Tehát ne adjuk, hogy a 24 óránkat bóvlikkal töltsék ki, mert akkor nem marad időnk arra, hogy a saját hagyományunkat megismerjük. Honnan tudnánk, hogy páratlanul gazdag a magyar hagyomány? Na ebből gazdálkodik Elekes Gyula művészete. Na most ez a kompozíciós rend, ez mindig figyelmeztet arra, hogy akár milyen oldalon, akár elsöprőleg, tehát egyetlen nagy hullámmozgásként, akár két oldalról, esetleg éppen fenyegetően, nekünk egyetlen útunk van fölfelé. És ez az út akár mennyit is billeg erre vagy arra, vagy akár mennyire közbe is szólhatnak, mert közbe szólnak azért, ez nem végig egy jambori, ami itt a függőleges tengernek történik. Tehát azokon bizony úrrá kell lenni. Na most, ha ez a kompozíciós rendre talán elfogadható egy ilyen általános eligazításnak, a másik meg melyik a legfontosabbá vált, nem mindig volt a legfontosabb, melyik a legfontosabb motivum? A fej. Nem vettük észre? Fej. Na most, a fej ebben a műveltségben, amiről beszélek, tehát amelyik a szkítaportól tetszik vagy nem tetszik, egyetlen folyamatosságként jön végig a unokon keresztül, aki akar külön avarkorszakot. Azt csináljon belőle azon is keresztül, és egészen a jelenkori népművészetig, ami nem halt meg, bármennyire is szeretnék temetni, nem halt meg. Tehát ez azt jelenti, hogy ez egyetlen folyamatosság. Ezért van az, hogy az Elekes Gyula művészetében ugyanúgy jelen van a jelenkori magyar népművészet, mint akár a szkíta, akár a későbbi korban, a hunoktól nagyon keveset ismerünk ábrázolásos népművészetet, de azért ismerünk. Az avarkorban annál többet, csak hát kérdés, hogy avarkor egyáltalán önálló kor volt-e. De akár önálló volt, akár nem, ott is ugyanez a műveltség megy tovább. Jelen van és teljes súlyában a hatalmat művészetében, és töretlenül egy tovább. Tehát minden századból nagyon jól dokumentálhatóan jelen van. Na most ezt azért tessék körülnézni a világon, melyiknek mondhatja még el magáról. Tehát azért egy kicsit próbáljunk már úgy körülnézni, hogy ne olyan függönyön keresztül, ami csupa hát magyarsággyalázó felirat van, vagy magyarsággyalázó karikatúrák van, mert jelenleg ezen keresztül mutatják, ha egyáltalán mutatják nekünk a saját műveltségünket. De hát ez nem panasznak, tehát nem is így fogjuk föl, csak meg kell érteni, hogy miért egyedi, és miért nagyon kevés társ közt a legkiválóbb jelenleg Elekes Gyula művészete. Ugyanis nem nagyon tolonganak, hogy versenyezzenek vele. Miért? Mert hivatalos elismerés ezért az elmúlt, mondom, legalább 250 évben nem nagyon lehetett kapni. Tehát itt el kell dönteni, hogy én most elismerésre fogok-e, és mondjuk ki idegen szóval, mert ma már csak így értenek, karrierre pályázom, vagy pedig az igazság képviseletére. És ő eldöntötte. Na most, azért nem halt ilyen. Pedig sokkal rosszabb körülmények között kellett helytállnia ezért a magatartásért, mint ahogy nekünk itt, bár nekem meggyőződésem, hogy magyarnak lenni a legnehezebb, nem Bukarestben, nem Prágában, nem Pozsonyban, hanem Budapesten. És ezt azért vegyük nagyon komolyan. Mert ott legalább, aki hazudik nekem, vagy aki ellenségem, az legalább magyarul szól hozzám. De Budapesten magyarul szólnak hozzám. És ezért nagyon hosszú időbe kerül, amíg rádöbbenek, hogy igaz, hogy az én csapatom mezét viseli, de az ellenfél játékosa. Nem tudom, érthető. És amikor éppen szabadrúgásra kerül a sor, ez lehet végzetes is, mert kiugrik a sorfalból, és akkor meg bemegy a gól. És ezek arra vannak kiképezve, hogy kiugrulnak a sorfalból. És nagyon jól képezik őket ki, mert nem tegnap kezdték. Tehát a helyzet a következő, itt egy rendkívüli, és mondhatom, hogy nem csak a művészi értékeinél fogva, hanem az emberi értékeinél fogva is rendkívüli teljesítményen állunk szemben. Én nagyon szeretném, hogyha így is becsülnék. Egy néhány mondatot még ezzel a fej kérdéssel kapcsolatban hadd mondjak. Nyilván, ha végignézték a kiállítást, akkor elhiszik nekem, azért ez a legtöbb fej nagyon elgyötört.
nem tudom, hogy észrevették-e, vagy tulajdonítottak ennek jelentően, nagyon elnyitő. Na most mit jelent ebben a szkíta eredetű, de mondom a mai magyar népművészetben is jelenlévő, hogy mondjam, szabályrendszerben, mit jelent az, hogyha én a fejet ennyire fontosnak tartom, és ennyi féle megoldásban jelenítem meg? Egy három rétegű és mindig magát, a mindenséget is megjelenítő emberképnek milyen tulajdonságot fejez ki az a része, ami a nyaktól fölfelé van. Ami nem csak magát, a fejet jelenti, ez lehet a rajta viselt kalapot, sisakot, még az angol, esetleg a kalapból kinyúló virágot is. Ez egy három rétegű emberképnek, ami a mindenségnek a lepég elképzelését jelenti. Kezdettől fogva ennek a szellemiségre vonatkozó működés területe. És három rétegű. Ezt miért kell hangsúlyozni? Mert akár melyik jelenlegi vallás felekezet képviselőjéhez megyek, mindenki lebeszél róla, hogy három rétegű emberről beszéljek. Mióta? 1312 óta. Akkor vezette be az egyház, még nincs reformáció, még bőven előtte vagyunk, egységes keresztény vallás. És mit vezetnek be? A három rétegű emberkép helyett, amelyik szellemiség, lelkiség, testiség hármasságból áll össze, összevonják a lelket és a szellemet, ami azt jelenti, hogy kiszívják a lelket a két szélsőség közül, és zsivati határozattal eldönték, hogy a trihotómia, vagyis három rétegűség helyett kötelező a dihotómia, azaz a két rétegűség. Ez mit jelent? A két végület már is egymás ellen ugrott, és innentől folyamatosan harcol az összevont, de tulajdonképpen lélektelenített szellemiség a testiségünkkel. Most ez miért nagyon veszélyes? Mert ettől a pillanattól kezdve mi már nem vagyunk teljes értékű emberek. Miért? Program, végrehajtás. Program, végrehajtás. Ezt csak a lélek tudná koordinálni. De nincs lélek. Miért? Mert csak aggatna. Hát segít engem a karrierben? De csak akadályoz. Tehát az özvegyben semmire nem tudom a lelket használni. Nem tudom, észrevettük-e. Viszont adni pedig csak lélekből lehet. Akárkinek. Még családtagnak is. Ha én a lelket kiszívom, akkor a családtagnak se fog adni. Még az elől is eleszi. Ki eszi a tányérjából, tehát a jövőjén. Miért? Mert olyan adósságokat csinál, amit már a gyereknek, mert a unokának kell majd fizetni. Tehát, hogy érthető legyen, ha én a lelket kiveszem ebből a három rétegű emberképből, akkor marad ennek a pótlására szellemiség, amit viszont a fej jelenít meg. Most mit tetszik gondolni? Ez a fej, amitől elrabolták a saját lelkét. Ez jól érzi magát, vagy szenved? Hát persze, hogy szenved. Hát tessék végignézni. Egyfolytában szenved. És hol meghasonlik? Hát látjuk, hogy van, ahol egyetlen fej két irányban ér. Sőt, van egyetlen fej, ami három irányban. Úgyhogy ennek a kettőségnek itt van a másik szeme, ennek a kettőségnek itt van a másik szeme. Most ezt régebben csak a Szent Háromság ábrázolására használták. Itt maga a Szent Háromság is szenved. Nem tudom, észrevettük-e. Tehát vannak ilyen képek, ahol nem csak kétség jelenik meg a fejben, a szellemiség működésében, hanem háromság. Tehát azt jelenti, hogy az emberben lévő isteni tulajdonság is szenved ettől a, hogy mondjam, összevonástól. Pontosabban ez, ha kicsit a jelenkorban is tájékozottak, akkor mit jelent az, hogy azt mondom, hogy csak program van és végrehajtás, csak szellemiség? Azt mondjuk, úgy is nevezhetjük, hogy értelem, működés és testi végrehajtás. Akkor én most emberről beszéltem? Hát dehogy. A szoftver, hardware. Szoftver, hardware. Mi a robotról? És jelenleg a világ, amióta a műanyag ilyen mértékben uralkodik rajtunk, hát most már tudjuk, szigetek vannak benne a tengerünkben. Tehát ez azt jelenti, hogy műember. Viszonyom ugyanis csak műanyagokkal van már, mert az, amivel dolgozom naponta, az már tulajdonképpen mű minden részletében. És ha ő mű, tehát összesen két minőséget tud, egy feketét, egy fehéret, egy igent, egy nemet működtetni, és az emberiség úgynevezett
hát értelem, intelligens része ezekkel dolgozik nap, mint nap. Melyik fog a másikra áthangolódni? Melyik az érzékenyebb? Az ember vagy az a gép? Hát akkor melyik tud áthangolódni a másikra? Hát ez nem kérdés, remélem. És áthangolódik? Hát naponta érzékeljük. Tehát ha valaki azt hiszi, hogy az okostelefon és a gyerek kapcsolatában a gyerek igazgatja vagy irányítja az okostelefon, óriási téved. Az okostelefon irányítja a gyereket. Tehát én nem már azt higgyük, hogy ezek a dolgok csak egyszerűen bevezethetők, és utána majd működnek, ahogy működne. Nem így van. Na most miért kellett ezeket elmondani? Mert szenvednek ezek a fejek, hát tessék már körbenézni. És lehet látni, hogy amit fölülről vár egy-egy ilyen függőleges tengely mentén, az is torzul, mire leérkezik. Tessék megkeresni a képet, tehát én most képekről beszélek, nem a saját véleményemről. És ez azért nagyon fontos, mert hát itt azt mondják, ez egy ilyen múltban kacsingató művész, nem kell erre odafigyelni. Mi az, hogy múltban kacsingat? Hát ez a jelen, a legérhetőbb problémája jelennek. És ha nem nézek elég mélyen a múltamba, nem fogom látni a kiutat. Hanem megmaradok műembernek, és jelenleg már tudjuk nagyon jól, az összes nagyvállalat, ami egyáltalán működik ma a világban, nagyon kevés van egyébként, mert annyira néhány kézben vannak, mindegyik bejelentette már, hogy már kész van a működési mechanizmusa, és már a próbán is túl vannak, csak anyagi kérdés, mikor fogják az összes emberi munkaerőt biorobotokra lecsenni. Miért? Mert megbízhatóbbak, rövidebb idő alatt végzik, és már ott tartunk, hogy majdnem olcsóbbak is. Mit jelent ez az ember? Fölöslegessé vált a Földön, nem tudom, érthető-e. Tehát egy nagyon fontos kérdés, ami nem arról van szó, hogy szórakozik azzal, hogy itt torzírgat fejeket, hanem itt arról van szó, hogy a szellemi élete, ami jelenleg megmaradt az embernek, mert a lelke már nem. Amit annak neveznek, amivel a pszichológus meg most már egyre inkább a pszichiáter foglalkozik, hogy semmi köze nincs a lélekhez. Tehát az elnevezésében szerepel a lélek, görög elnevezés. Semmi köze, és egy testi működésnek egy sajátos megnyilvánulása. És azt próbálja tünetileg kezelni, nem tudom érteni, tünetmentessé tenni. Ennyi. Tehát, hogy az egész kiállításnak és ennek a művészi magatartásnak, meg emberi magatartásnak a súlyát érzékeljük, én azt hiszem ennyit azért mégiscsak el kellett mondani. Úgyhogy mindig szoktam hangsúlyozni, ne tessék már velem egyet érteni. Semmit, felejtsék el, ne legyenek bolondnak, de kezdjenek el gondolkozni. Kezdjenek már, nagyon itt lenne az ideje. Nem lesz sok idejük rá. És itt most nagyon jó alkalmat kapnak rá. És dolgoknak, bizonyít minden mondatnak utána lehet menni. Utána lehet menni, jelenleg gyakorlatilag már mindent lehet ellenőrizni. Ott van az interneten, ilyen csatornán, olyan csatornán. Nem igaz, hogy ezeknek már nem lehet utána, de igen, utána lehet nézni. Hát nézze meg utána. Úgyhogy köszönöm szépen a türelmet, elnézést kérek, ha megzavartam a kényelmes szokott gondolkodásokat, de hát vannak néha ilyen pillanatok is, amikor nem éppen a legkellemesebb oldaláról. Hát látjuk az életet, viszont a képek meg, hát meg kell adjam, hogy tényleg gyönyörűek. Tehát akkor feledkezünk beléjük. Jó? Köszönöm a türelmet, figyelmet. Köszönjük szépen Papp Gábor művészettörténész úr értékes gondolatait. Most pedig kérem, tekintsék meg a kiállítást. Felhívom figyelmüket, hogy a földszinti szalonokban is láthatók tűzzománc alkotások. A kávézóban készültünk egy kis vendéglátással, ahova ezúton is meghívom önöket. Legyenek a vendégeink, érezzék jól magukat. Köszönöm szépen.
needed. All I wanna do is take you downtown, baby. I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby.